Gyönyörűséges dzsungelösvényen keresztül jutunk le faluhoz, ahol a temetési szertartás már javában folyik. Úgyhogy 2 napig van, úgyhogy 1 hétig, ez már a végső fázisok egyike, amikor az állatokat feláldozták és elkezdik sütögetni őket. Ezik ki a malackát, még csak a pörzsölésnél tart. Forgó férfiak nagy húscafatokkal. Technika ez a bemondó, ahogy érkeznek a vendégek, illik az ajándékot odavinni, bemutatják, és hangos bemondó be is mondja. Itt pedig már néhány áldozati vízibivaj, meg disznó, akiket szedegetnek szét. A vendégsereg pedig közel, messze, távolból úgy látszik már szép számmal megérkezett. Egyébként majd megkérdezzük, hogy hány napig, vagy hány évig érlelték a nagy tiszteletű halottat, hogy el lehessen temetni. Hozzátartozók, ismerősök, rokonok. Teteme, aki egyébként egy éves nő, körülbelül 1 évig élt a családdal együtt fekvőbetegként a házban, és az igazi temetés, vagy az igazi halál, az csak most a temetéskor állt be. 1 évig küszöb alatt volt a tetem, mert csak most jött össze a pénz a temetésre. A ceremóniamester most jelenti be, hogy ki milyen ajándékot hozott, illetve biztos új vendég érkezett, és azt jelenti a gyászolóknak, akiken a gyász söpjelesen mutatkozik, hogy milyen ajándékot kapott az elhunyt. Szegényke ez még vár a sorsára. Íme itt van a nagymama a gyászoló fiával. A nagymama, aki 1 évig volt idézőjelben fekvőbeteg, tehát 1 évvel ezelőtt halt el, és most történik a temetés. Vér, sár, húscapatok mindenütt. A halott szeretteik, családtagjaik és az ősök szelleme az mindennél többet jelent, hiszen ők azok, akik közvetítenek a földi élet és az istenek között, és ők azok, akik az isteneknél el tudják rendezni, hogy itt a földön egészséges legyen, gazdag legyen, sikeres legyen. Ezért aztán az elhunytnak mindent meg kell adni, hogy jólétben élhessen a túlvilágon, hogy ezt a közvetítő szerepét jól elláthassa. Csak a nemesek faraghatnak tautaut, faragtathatnak tautaut, ez egy kis fából készült szobrokat az őseik, elhunytaik számára. Ezt körülbelül 4-5 évenként ceremónia keretében újra fölöltöztetik, a szeme fekete bivaj csontjából készül, és mögötte pedig egy ilyen balkon mögött egy nemesi családnak a sírja található, sírkamrája található, illetve nem is mögötte, nem felette. És ide körülbelül 6-8 elhunyt csontját tudják elhelyezni, aztán, hogyha ez betelik, megtelik, akkor új sírkamrát véshetnek. Ez körülbelül 1 négyzetméternyi sírkamra napjainkban egy olyan $400 kerül. És ez már a egyszerű köznép temetője, mert ők nem csináltathatnak tautau szobrot. Ez a nagypapa mód felett szeretett dohányozni,
mert ide a hátra maradottak hordják neki a cigarettát. Néhány darab csont is itt van a nagypapából. És lassan elhagyjuk Lemót, és a nap is kisüt, hogy az ősöknek, az ősök szellemének egy kis meleg is jussék. Hát ez alkalommal ennyit tudott megörökíteni a kamera, kedves nézőink. Köszönöm a megtisztelő figyelmüket, a viszontlátásra.